Hello, hello, üdvözöllek a csatornámon! Ebben a videóban egy Mattel által készített He-Man and the Masters of the Universe figurát fogunk megnézni, méghozzá a varázslónőről, tehát Sorceressről lesz szó, aki a Netflix animációs sorozat alapján készült, legalábbis az a variánsa, és igazából ő Teela, a Teala'na, ahogy a sorozatban is mondják, az a két karakter összemosásra került, így őt fogjuk most akkor megnézni. Ahogy a korábbi figurák, ez a figura is a Power Attack gimmickkel jelent meg, ami a dobozon feltüntetése is kerül. Láthatjuk Grayskull kastélyt, magát a karakterről egy képet, bent a megnevezését, 4 éves kortól ajánlott, és itt a vonalkód is. A doboz hátulján ugyanúgy képeket láthatunk magáról a figuráról, ugyanúgy fel van tüntetve, hogy Power Attack, és ebben a sorban Orko, illetve He-Man jelent meg. Őket már korábban bemutattam a csatornán. Itt a felső képeknél láthatjuk is, hogy a gimmickkel rendelkezik maga a figura, picit be is mutatják, illetve, hogy a szárny szakaszt, amelyet a figurán láthatunk, ezt le is tudjuk majd venni. Most pedig akkor vegyük is ki dobozából a figurát, és nézzük meg közelebbről. És akkor itt látható előttünk a figura teljes pompájában. Tényleg nagyon szépen megidézi mindazt, amit a sorozatban is láthattunk. Kifejezetten tetszetős, ahogy a hajszín is átmegy ebbe a lilás árnyalatba, sötétebb árnyalatba. A festés azt hiszem, hogy teljesen korrekt ebben az esetben, mert kicsit közelebbről is megnézzük. Kiegészítők tekintetében érkezik hozzá a sisak, amelyet rá tudunk éleszteni a fejére. Ahogy a sorozatban is láthattuk, átlátszós műanyagból készült. Nagyon szépen meg van festve rajta különböző részletek. A másik kiegészítő, amely érkezik hozzá, az a pálcája. Ez lényegében egységes anyagszínben van. Itt is a részletek azért ott vannak, de egy kis árnyékolással többet is ki tudnánk hozni az egészből, de az alap nagyon szépen mutat. És az utolsó kiegészítő, az lényegében a szárny, mely érkezik ehhez a figurához, és így, ahogy a fénnyel úgymond játszatjuk, az anyagba beépítettek ilyen apró csillámszakaszokat, amelyek azt hivatottak megidézni, hogy igazából az égbolt csillagait láthatjuk, ahogy az a sorozatban is volt, igazából ott totális fekete lenne az egész, és rajta a csillagok. Azt hiszem, hogy egy nagyon ügyes megoldással találkozhatunk ebben az esetben, és tényleg a fényjáték hozza ki ezt a speciális effektet rajta. Akkor nézzük meg közelebbről is a figurát. Tényleg, ahogy említettem, festés, illetve a részletek teljesen korrektül rajta vannak. Szerintem egy igen látványos figuráról van szó, pláne, hogyha összerakjuk az egészet. Artikuláció tekintetében ne várjunk azért sokat tőle. Ugye a hosszú haj már ad egy limitáltságot, illetve hogyha a szárnyat feltesszük, akkor a kezeit sem tudjuk teljesen mozgatni. Illetve ugye, mivel gyerekeknek készült, azért masszívabb is ez a darab. Így nem kell annyira tartanunk tőle, hogy egyes darabok könnyedén letörhetnek. Persze azért érdemes odafigyelni. Most akkor, hogyha már artikulációról beszéltem, akkor nézzük meg, hogy mit tudunk kihozni a figurából. Igazából a fejét tudjuk billegtetni, illetve egy picit fordítani. A többi részét már a hajszakasz akadályozza. A karját teljesen körbe tudjuk fordítani, oldalirányba viszont nem tudjuk széthúzni. A kézfejet tudjuk körbefordítani, ez egy csúszkás megoldáson található.
lábait egy picit tudjuk igazítani, széthúzni, de ez nagyon minimális, illetve előre és hátrafelé tudjuk mozdítani, és a lényegében ennyi is az összes artikulációs pontja magának a figurának, illetve a gimmicket, hogyha nézzük, akkor ugye torzóban tudjuk fordítani, de itt a lapjáraton vissza fog állni nekünk mindig vanília pózba. És akkor, hogyha összerakjuk a figuránkat, akkor így fog kinézni. Lényegében egy pöcökre tudjuk ráilleszteni magát a szemszakaszt, és hogyha a fejére ráillesszük a sisakrészt, akkor szépen a madár motívumot megidézik vele, és mivel átlátszósabb műanyagból készült, ezért a szemeit is nagyon szépen láthatjuk azon keresztül. Akkor méreteit, hogyha nézzük a figurának, jöjjön ré, és látható itt is, hogy egy viszonylag kisebb figuráról van szó. Centiméterben egyébként ez annyit teszi, hogy maga a figura, hogyha csak a laptestet nézzük, akkor ez körülbelül olyan 13,5 cm környékén mozog, ha viszont a szárnyakat is hozzászámoljuk, akkor az körülbelül olyan 15,5 cm, szélességre egyébként pedig nagyjából 16 cm környékén mozog. Összegzésül úgy vélem tényleg, hogyha valakinek ez az animációs vonal és azoknak a dizájnjai bejöttek, azoknak érdemes beszerezni ezt a figurát is. Tényleg a szárny effektezés, ahogy megoldották, nagyon-nagyon látványos, tényleg szépen mutat a polcon, és hogy az egész darabnak megvan egy nagyon kellemes kisugárzása. Persze mindenképpen érdemes figyelembe venni, hogy ezt a sort Mattel gyerekeknek szánta, tehát nem feltétlenül lesz annyira pozoltatható vagy beállítható, mint az Origins vonal, de maga a végeredmény, amelyet láthatunk itt előttünk, teljesen korrekt, és azt mondom, hogy tényleg nagyon szépen mutat maga módján a polcon a gyűjteményben. Egy picit körbefordítom. És ha tetszett ez a videó, akkor lájkold, kommentáld és iratkozz fel. Köszönöm a figyelmet. Hello, hello!